Most végre rólunk, munkavállalókról lesz szó. Arról fogunk beszélni, hogyan működnek a munkaügyi perek. Vannak még munkaügyi bíróságok? Igen, vannak. A munkaügyi bíráskodás nem tűnt el, csak megváltozott. ...2020. április 1-től ugyanis a törvényszékek járnak el első fokon a munkaügyi perekben. Az ítélőtábla másodfokon és a kúriához akkor fordulhatunk, ha a perérték eléri a minimálbér 5-szörösét, vagy a per tárgyát a kúria jelentős jogalkalmazási kérdésnek tekinti. Akkor tehát minden olyan kérdésben bírósághoz fordulhatunk, amely a munkaviszonyunkhoz kapcsolódik. Így, ha a felmondás indoka nem valós, világos vagy okszerű, ha nem kapjuk meg a munkabért, a műszakpótlékot, a túlórapótlékot, vagy nem tudunk megállapodni munkáltatónkkal a munkahelyi baleset esetén fizetendő kártérítés összegéről. Sőt, még abban az esetben is, ha a munkáltató a levelezésünket jogszerűtlenül vizsgálja. A munkaügyi perekben nem kötelező jogi képviselő bevonása egészen a jogerősítélet meghozataláig. Viszont abban az esetben, ha a kúriához szeretnénk fordulni, kötelező ügyvédet bevonni. Célszerű azonban kezdettől fogva ügyvédet bevonni. A munkaügyi perekben ugyanis minden olyan tényt, körülményt és bizonyítékot elő kell adni, amely szükséges ahhoz, hogy a bíróság kereseti kérelmünkkel érdemben foglalkozzon. A munkaügyi perekben szinte minden felhasználható bizonyítékként. A munkaszerződések, belső szabályzatok, kollektív szerződés, sőt, még a levelezésünk is lehet bizonyíték. A bizonyítási érdek, tehát a bizonyítási kötelezettség a munkaügyi perekben szigorú szabályokhoz kötött. A felmondási perekben alapvetően mindent a munkáltatónak kell bizonyítania. Ha a munkáltató elmulasztja a bizonyítékokat rendelkezésre bocsájtani, akkor sem kérheti meg a munkavállalót, ha a bizonyítékok nála fellelhetők. Amennyiben a munkavállaló szünteti meg a munkaviszonyát felmondással és indoklással, úgy természetesen a bizonyítási kötelezettség őt fogja terhelni. Kevesen tudják, hogy a közös megegyezés is megtámadható. A közös megegyezés megtámadó félnek kell bizonyítania, hogy a másik fél tévedésbe ejtette vagy megtévesztette, vagy a közös megegyezést kényszer vagy fenyegetés hatására írta alá. A felmondás abban az esetben is jogellenes lehet, hogyha az egyenlő bánásmód szabályaiba vagy a rendeltetésszerű joggyakorlás szabályaiba ütközik. Ilyen esetekben azonban a bizonyítási teher némiképpen bonyolultabb. Joggal való visszaélés esetén a munkavállalónak kell bizonyítania, hogy a munkáltató intézkedése vagy döntése megtorló jellegű, vagy egyébként rendeltetés ellenes. Az egyenlő bánásmód sérelme esetén azonban elegendő valószínűsíteni, hogy a munkavállalót hátrány érte. A munkáltatónak kell bizonyítania, hogy nem sértette meg az egyenlő bánásmód követelményét. Fontos annak vizsgálata, hogy a benyújtó fél hogyan jutott a bizonyítékhoz. Amennyiben egy hangfelvétel vagy egy kamerafelvétel esetében az állapítható meg, hogy a benyújtó fél jogszerűtlen módon jutott az adott bizonyítékhoz, úgy a pernyertességtől függetlenül a benyújtó fél kártérítés megfizetésére kötelezhető. Sokszor mondják, hogy a munkaügyi perek olcsók, mert a munkavállalónak nem kell illetéket fizetnie. Ez azonban nem feltétlenül igaz. Amennyiben ugyanis a munkavállaló a munkaügyi pert elveszti, úgy a bíróság kötelezi a peres illeték megfizetésére, viselnie kell a saját jogi képviselő költségét, sőt, a másik fél jogi képviselőjének díját is meg kell fizetni az ítélet rendelkezéseinek megfelelően. Ezért csak abban az esetben vágjunk bele egy munkaügyi perbe, ha a bizonyítékokat megfelelően prezentálni tudjuk a bíróság előtt, és egy jogász megerősíti, hogy a pert nagy valószínűséggel megnyerhetjük.